Sziasztok! Ez az Amit az ADHD-ről mindenképpen tudni kell című videósorozatunk 13. része. Ma a munkarendekről lesz szó. Legalábbis egy bizonyos típusáról, amit arra fogunk használni, hogy az érintett gyerekek jól tudják követni azt, hogy mi történik az órán, jobban oda tudjanak figyelni, valamint önálló tanulásnál egyedül végig tudják csinálni a feladatokat. Mindezekre azért van szükség, hiszen már jól tudjátok az elmúlt videókból, mert az ADHD-s gyerekeknek a végrehajtó működései gyakran sérültek, ezért nehéz számukra egy bizonyos feladatsort, vagy akár egyetlen cselekvést, ami több részcselekvésből áll, végrehajtani, végigcsinálni, odafigyelve. Ezt fogjuk megtámogatni egy kicsit ezekkel a típusú munkarendekkel, amiket ma bemutatok számotokra. Kezdjük is rögtön egy olyannal, amit órai munkánál tudtok jól használni. Létezik ennek olyan verziója is, és ezt elég gyakran látom nagyon jó pedagógusoknál, hogy használják, hogy a munkarendet, azt, hogy mi történik az órán, mi várható a gyerekek számára, azt a táblára írják föl. Az is nagyon jó dolog, és ők pipálgatják, ahogy haladnak mellette. Ez is egy nagyon jó dolog, de ennél még hatékonyabb tud lenni, hogyha egy kis darab papíron oda rakjátok a gyerek mellé, hogy mire számíthat azon az órán. Én is egy ilyen kis darab papíron hoztam, már azzal a kolléganőmmel, akivel sokat járunk így mindenfelé iskolákba mesélni arról, hogy lehet autizmussal élő és ADHD-s gyerekekkel jól együtt dolgozni, szinte már szégyenkezve mutatjuk ezeket a papírfecniket, mint nagy tudományos módszertani újításokat, vagy eszközöket az ADHD-val és az autizmussal kapcsolatban, hiszen ezek tényleg sokszor nagyon egyszerű eszközök, viszont nagyon-nagyon meg tudják könnyíteni azokkal a gyerekekkel a munkát, akik egyébként nehezen követik az óra menetét, vagy nagyon gyakran elkalandozik a figyelmük. Tehát, hogyha egy kis papírt fecnire felírjátok, hogy mi várható az órán, nem kell percre pontosan, csak nagyjából, hogy milyen részei lesznek az órának. Ezen a példán, amit hoztam nektek, ezeket írtam föl: házi feladat ellenőrzés, számolós játék, feladatok a munkafüzetben, önálló munka és házi feladat felírása. Ezt oda teszitek a gyerek mellé a padra, és ahogy haladtok az óra során, ő mindig kipipálhatja, hogy mivel vagytok már kész. Ez a pipálás, ez amúgy is egy csodaszer az ADHD-s gyerekeknél is, egyébként nem csak gyerekeknél, remélem nem vagyok ezzel egyedül, de hogy én is imádok kipipálgatni dolgokat, amivel már kész vagyok. A kiszámíthatóságot is nagyban segíti, ugyanis látja a gyerek, hogy ezzel már kész vagyok, és ennyi mindent kell még kibírnom ahhoz, hogy kicsöngessenek végre az óráról, és hozzájussak az uzsonnámhoz például. Kiemelem még ebben, hogy külön feladatként írtam föl a házi feladat felírását. Az ADHD-s gyerekeknek nagyon sokszor nagy probléma a házi feladatot felírni, és hogyha erre őket külön ilyen módon figyelmeztetjük, az nagyban megkönnyíti a dolgukat, zárójelben nem csak az ő dolgukat, hanem a szüleik dolgát is, akinek nem kell egész délután azzal foglalatoskodni, hogy kiderítsék, hogy vajon melyik tantárgyból mi volt feladva házi feladatnak, hanem ott van szépen a gyerek füzetében felírva. Ez nagy segítség tud lenni, és mi is megúszhatjuk azt pedagógusként, hogy házi feladat hiányokat kelljen a krétába beírogatni. Még egy ötletem van, ha már a kréta nevét így kimondtam, hogy ott is be lehet írni a házi feladatot. Ez is egy nagyon-nagyon nagy segítség lesz azoknak a gyerekeknek, akik nem lustaságból, meg nem azért, mert rosszak, hanem egyszerűen a figyelemzavaruk vagy más egyéb problémájuk miatt nem tudják, elfelejtik, nem jut eszükbe felírni a házi feladatot. Tehát mindenképpen így a házi feladatokkal kapcsolatban azt szeretném javasolni, hogy valamilyen módon biztosítsuk azt, hogy a gyereknek jusson eszébe, figyeljen oda, és legyen felírva neki a házi feladat. Mindenkinek könnyebb lesz így. Jó, tehát ugye ez egy órai munkához való munkarend tulajdonképpen, amit mondom, lehet a táblán is vezetni, illetve még hatékonyabb, hogyha a gyerekeknek, az érintett gyerekeknek kis papírfecnin felírjuk, és pipálgathatják, hogy éppen hol tartunk. Ha a táblára írjuk fel egyébként,
akkor az arra is jó lehetőség lehet, vagy a táblára is felírjuk, akkor az arra is jó lehetőség lehet, hogy ugye az ADHD-s gyerekek gyakran szeretnek felkelni óra közben a helyükről, ilyenkor jó lehet nekik valami feladatot adni, hogy megelőzzük ezt az önmaguktól való felugrálást, mi adunk nekik egy feladatot, például látod, kész vagyunk a számolós játékkal, gyere ki, és pipáld ki te is a táblán is, ne csak a papírkádon. Tehát a táblára írt verzióval segíthetjük az egész osztályt, plusz még egy kis külön feladatot adhatunk az ADHD-s gyereknek, ezzel a padra tett papíros verzióval pedig az érintett gyerekeknek egy extra segítséget adhatunk. Na nézzük ugyanez, hogy történik önálló munkánál. Az előző videóban említettem ugye, hogy milyen jó, milyen hatékony önálló feladatvégzéses helyzeteket létrehozni ADHD-s gyerekekkel, de ez magától is megtörténik, ugye nem csak tanórán, hanem akár a napköziben, akár otthon a házi feladatokkal, tehát ez szülőknek is jó, praktikus eszköz lehet. Szintén egy kis papíron fölírhatjuk, hogy matekból, munkafüzet 64. oldal 1-es, 2-es feladat, olvasásból, tankönyv 72. oldal elolvasni, és így tovább, hogy miből mi a feladat. Erről egy kis történetet szeretnék megosztani veletek. Egyszer még a régi munkahelyemen bekerült a csoportunkba egy nagyon súlyos viselkedés problémás fiú. Tényleg rengeteg nehézség volt az ő viselkedésében, székeket borogatott föl, mindenkinek neki ment, nagyon csúnyán beszélt, szépen lassan aztán a speciális eszközökkel nagyon sok jó, gyönyörű eredményt sikerült vele elérni, mára egy szorgalmas, dolgos, középiskolás fiatalember lett belőle. Hát őszintén megmondom, a legkisebb problémánk az volt, hogy nem lehetett vele leülni, tanulni, de azért miután iskola, azért szerettük volna megpróbálni egy idő után, mikor már az egyéb viselkedéses nehézségeken egy picit túlrá tudtunk lenni. Eleinte csak úgy lehetett vele tanulni, hogy valaki kiment vele a csoportszobából, és kétszemélyes helyzetben 100%-ig rá figyelve tudtunk néhány feladatot elvégezni. Aztán kipróbáltuk ezt, hogy neki is adtunk egy ilyen munkarendet, felírtuk egy kis papírfecnire, hogy mit kell megcsinálni, és csodák csodája, legalább 10 percig önállóan dolgozott. Aki szokott dolgozni kihívást jelentő viselkedésekkel, az tudja, hogy 10 perc nyugalom az nagyon-nagyon sokat tud számítani. Tehát ezt csak azért mondom, hogy még ilyen súlyos esetben is nagyon sokat segít egy ilyen típusú munkarend, úgyhogy nagyon-nagyon ajánlom a használatát. Ha esetleg szülők is nézik, vagy a pedagógusok a saját gyerekeikkel is szeretnének megvalósítani ilyeneket, akkor zárójelben mondom, hogy nem csak házi feladathoz lehet ilyet csinálni, hanem nagyon sokszor az ADHD-s gyerekeknek akár a szobai rendrakás, akár különböző házi munkák elvégzése, pont az említett végrehajtó működések nehézsége miatt nagyon nagy nehézségekbe tud ütközni. Ha nem a matek megolvasás feladatot írjuk ide föl, hanem azt, hogy szedd össze a szemetet a szobádba, vidd ki a szennyestartóba, tedd a mosogatóba az edényeket, most ezt csak így a saját gyerekeimmel kapcsolatos példák mondatják pont ezeket a dolgokat velem, akkor ugyanilyen munkarenden ezeknek a házi munkáknak az elvégzését is meg tudjuk támogatni, sokkal hatékonyabbak tudunk lenni, mint ha csak azt mondjuk, hogy tégy rendet a szobádban, mert nagyon sokszor egy ADHD-s gyereknek ez, hogy tegyél rendet, nem sokat jelent igazándiból, nem tudja, hogy fogjon hozzá, hogy milyen lépésekben kellene azt megtenni. Ha ezeket a lépéseket nem csak elmondjuk, hanem fel is írjuk, és még ki is pipálhatja, akkor nagyon sokat tudunk neki segíteni. Na de nem csak írni, olvasni jól tudó gyerekeknél használhatunk munkarendet, hoztam olyat is, ahol esetleg még nem annyira tudnak jól írni, olvasni a gyerekek, vagy komolyabb támogatásra van szükségük. Ilyenkor azt tudjuk tenni, hogy az elvégzendő feladatokat megszámozzuk, és a számokat a feladatokhoz párosítjuk. Készítünk egy munkarendet a gyerekek számára, ami vagy az asztal tetején, vagy az asztal előtt elhelyezkedő falon
tudunk elhelyezni, és ahogy ő sorban készíti el a feladatokat, elkészíti az egyest, ide teszi az egyes mellé az egyes számot. Kész van a második feladat, ide teszi a kettes mellé a kettes számot. És, ha jól megfigyelitek, akkor ugye ide van felülre írva, hogy ha megcsinálom a feladatokat, jutalmat kapok. A jutalmazásról egy későbbi részben lesz szó, de nagyon fontos lesz, és már most ezeket az eszközöket jó így elkészíteni, hogy valamiféle jutalmat kaphasson az a gyerek, aki végrehajtja ezt a számára nagyon sok nehézséget okozó feladatot, hogy az önálló munka során végigcsinálja az összes neki szánt feladatkát. Tehát így 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, ha 5 feladatot adunk, akkor 5 számot párosít a munkarenden lévő számok mellé. Na de nem csak számokat ismerő gyerekekkel készíthetünk ilyen munkarendet, hanem óvodásokkal, vagy olyan gyerekekkel, akik még már esetleg nagyobbak, de még nem ismerik a számokat, vagy esetleg súlyosabban érintettek, értelmileg is érintettek, velük nem számokat írunk a munkarendre, hanem különböző formákkal jelöljük az egyes feladatokat, amiket el kell végezni. Ugyanezeket a formákat rátesszük a munkarendre is, és itt a megfelelő formát fogja a megfelelő forma mellé, a párja mellé tenni a gyerek, amikor kész van az adott feladattal. Tehát oda készítünk neki mondjuk egy kis kirakót, legyen óvodásról szó, egy 4 elemből álló kirakót, és megjelöljük azt a feladatot szívecskével. Ha azzal a feladattal kész van, akkor a szívecskét a szívecske mellé teszi. A következő feladata az, hogy külön válogasson, mondjuk teszem azt, kis kockákat az üveggolyóktól. Külön válogatta, ez a feladat kis kék körrel van jelölve, ha kész van, a kis kék kört a párja mellé teszi. És így tovább a többi feladattal. Amikor kész van az összes feladattal, betelt a munkarend, akkor pedig ugye megkapja a jutalmát, amit szintén itt előre jeleztünk, amiről, ahogy említettem, a későbbiek során lesz szó. Ezeknél az eszközöknél is igaz, hogy meg kell tanítanunk a használatát, nem olyan csodaszer, hogy csak oda tesszük a gyerek mellé, és már tudja is, és minden rendben lesz, viszont nagyon-nagyon sokat segít. Kisóvodásoknál is nagyon hasznos már egyébként, hogyha ilyen típusú önálló feladat végzésre megtanítjuk őket, egyrészt sokkal jobban le tudják foglalni magunkat, akár szülőként, akár pedagógusként egy szusszanásnyi időt mi is nyerünk, ráadásul ugye az iskolára is jobban felkészíti őket ez a típusú önálló feladatvégzés. Tehát, ahogy láttátok, hallottátok, a mai napon a munkarendek egy típusáról volt szó, ami akár az órai munkán, akár az önálló munkánál nagyon sokat segíthet abban, hogy a gyerekeknek a beállítódása fennmaradjon, a figyelme végig oda tudjon irányulni arra, amit csinál, és végig tudja csinálni az adott feladatokat. Használjátok bátran ezeket az eszközöket is, biztos vagyok benne, hogy sok nehéz helyzetet fognak megkönnyíteni. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!